Gábor, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt. Akarod-e a jelenlévő Krisztinát feleségül venni? Akarom. Mondd tehát utánam, Krisztina. Krisztina, Isten szent színe előtt. Isten szent színe előtt Feleségül veszlek. feleségül veszlek. Krisztina, nyilatkozzál Isten és az Anya Szent Egyház színe előtt. Akarsz-e a jelenlévő Gáborhoz feleségül menni? Akarok. Mondd tehát utánam, Gábor. Gábor, Isten szent színe előtt. Isten szent színe előtt, Feleségül megyek hozzád. feleségül megyek hozzád. A ti életetekben is elérkezett az a régóta várt fontos pillanat, amikor családotok és barátaitok jelenlétében egy egyszerű szóval, egy igennel kinyilvánítjátok az egymás iránti érzelmeiteket. Kimondjátok azt az elhatározásotokat, miszerint ezentúl is együtt szeretnétek élni, és egy családot alkotni életetek hátralevő részében. Szeretetből veszlek feleségül, Isten rendelése szerint, Isten rendelése szerint, az Anya Szent Egyház törvénye szerint, az Anya Szent Egyház törvénye szerint, és téged el nem hagylak, és téged el nem hagylak, holtomiglan, holtodiglan, holtomiglan, holtodiglan, semmiféle bajban. semmiféle bajban. Gábor, Viseld ezt a gyűrűt, viseld ezt a gyűrűt, szeretetem és hűségem jeléül, szeretetem és hűségem jeléül, az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. az Atya, a Fiú és a Szentlélek nevében. Most az a rész, amit nem próbáltunk, de gondolom menni fog. Mivel most már Isten színe előtt is férj és feleség vagytok, itt is elcsattanhat az első hitvesi csók.